Hello, srácok! Én Luca vagyok, és egy nagyon jó kis játékot fogok bemutatni, a Limbo-t. Ott tartottunk, hogy Fred végérvényesen kinyíródott, és találkoztunk az indiánszerű őslakókkal, akik történetesen ki akarnak nyírni. Vagy én nyírom ki magamat. Nem áll. És történetesen ezeknél nem tudom mikre hasonlító, inkább kalapácsokra hasonlító izéknél. Jó. Jó, egy megvan. Itt nem szó. Hát ezek kinyírtak. Nem áll megint. Ugyanis, hogyha rámegyünk, akkor összepréselnek minket. És szerintem ezt kell használni 3 őslakó ellen is. Bár nem tudom, milyen. Az egyik ilyen kapitányi kalapot visel, a másik 2 meg nem. Szóval nem tudom, hogy itt akarnak. Fuss, Forrest, fuss! Hol a harmadik? Ott a harmadik. Jó. És itt szépen át tudunk lisszolni. Egyébként nem tudom, hogy mi a francot keres még mindig ez a gyerek az erdőben, amiben ilyen cuccok vannak. Szóval... meg óriás pupok, meg mi egymás. Ez mi? Oh. Mi, hogyha én ezt begurítom a lukba? Jó, hogy nem tudom. Ja, hát akkor köszönöm szépen. Gondolom rá kell menni arra a kötélre, hogy följöjjön az a súly, nem? Mász. Mász még? Mász. És most gyorsan le. Kapd el! Ez az! Nem sikerül elsőre? Nagy mázlém lenne, hogyha sikerülne elsőre. Ne, és nem fog! Mindegy. Próbáljuk még egyszer. Ne? És hopp! Fuss! Oké, megvan. És most fuss, ez az! Megcsináltuk, emberek! Fúj! Az mi volt? Ez egy hulla volt? Az mi? Ez mi? Ez mi? Ne! Ez mi? Nem tudok másik irányba menni. Ezt nem én csinálom. Ez a hernyó belfér között a tudatomba. Csak ugorni tudok, mert jobbra menni. Ez az. Férgák, szedjétek ki belőlem. Akkor a nap fordítja meg. Hopp.
Hopp, ez az. Köszike. Jó étvágyat. Szóval azok jó fiúk. A hernyók nem. Na, ez már megint mi? Ó, szia! Ugye te nem akarsz kinyírni engemet? Nem, te félsz tőlem, ugye? Miért mi van, hogyha én... Tehát ez a kutyaszerű valamit csinálja? Na, nem tudok én oda felugrani. Mondd el, kis pajtásom. Téged elnevezlek Tomnak. Az úgy jó lesz? Te leszel Tom. Fredet már kinyírtam, remélem téged nem kell. Ez az. Jó, hogy ezt szereti ezt a izét. Hey! Jössz vissza! Én szerintem abban a munkuskerékszerű izébe kell ezt bekergetni. Csak ezt félbe. Aha! Ó, bacsika haver! És akkor hozzuk ezt a kart. Toljuk? Toljuk. Ó, értem én. És most kivertük a biztosítékot, úgyhogy zúg az eső. Ami jó, mert én igazából szeretem az esőt, szóval... Ó, értem már. Jó. Ja. Jó, hát ez nem volt valami fényes ötlet. Ó. Még azt is. Jó. Hé, ez az előbb a másik irányba volt. Mi ez? Helyet cserélt? Viszont, hogyha középre rakom, akkor majd tudok. És akkor... Aha, most tettem. Jó, hát akkor ezt így kell. Így. Na? És ugor. Ez az. Egy óra hosszú, de ez mi? De ez mi? Fogadjunk, hogy lesz egy nagy mély. Nem. És nem. Jó, ez itt jó is lesz. Hogyha ezt én itt elhúzom, akkor azt bezárom. Igen. Hogyha itt... Így. És most szépen hopp. Jó. Hát itt nem tudom, hogy sikerülni fog elsőre. Reméljük.
visszajött a zene. És most gyorsan vissza. Na, menjél. Guruljál. Nem áll. Ki fogok nyíródni. Ne tedd ezt velem. Most én mit fogok csinálni? Jó, csak innen kell. Na, akkor most ezt. Így. Gyere már, te hülye labda, vagy mi a franc vagy te. Na. Így. Na, már jó helyen van. És hopp. És alig a fényben vagyunk. Na jó, szerintem én ezt most itt befejezem. Luca voltam, kösz, hogy megnéztétek. Viszlát!